kezdeni énekelni. Magas, nem jó. Lehet, Szívjátok már, hogy van. Hát ez nem van szív. Mert így elfogy a lufi. Na, milyen a magam? Na, de elismer. Hát elfogy, de sokat kell bele szívni. Gyenge. Szívját hajni. Magas hegyeknek. Hol a tenger, hupikék, ott laknak ők a törpikék. Hatalmas fák között gombálnak. Törpik életem! Ezért kár volt De nem, kinyomtad. hát várjatok már. Na, azt nyom be az egészet. Szív. De a törpök élete nem csak játék és mese. Hallottál már a gonoszok? A csúf, kopasz, hókuszpokról, szegény hókuszpok, mindig már nem jó. Ennyi, hozni kell még egy pár.